Ropog a tűz, messze süt a vidékre, pirosan száll füstje fel a nagy égre. Körülállja egy nehány fa, tova nyúlik rémes árnya, s körülüli a tanyáknak szép legénye, szép leánya. Ropog a tűz, ropog a tűz. Szaporá, hé, nagy a rakás mozogni. Nem is illik összebújva susogni. Ki először piros csőt lel, lakodalma lesz az ősszel. Taloseszti szép leány volt, de árva. Fiatal még a mezei munkára. Sanyarú volt beleszokni, napon égni, pirosodni. Hűvös éj lesz, fogas a szél, derekának hajladozni. Delikarcsú derekában a salló, puha lábán nem tevek árt a talló. Mint a búza, piros, teljes, kerek arca, maga melyes. Teli a hold, most buvik fel, az egész jány ugyan helyes. Tuba Ferkó juhot őriz a tájon, juha mély tejtleger a rossz lapájon. Maga oly bús, mi nem éri, furójája mindig sí-ri. Daloseszti, a mezőre kimentő, aratókkal puha füvön pihentő. De ha álmért rájok, odahagyta kis tanyájok, töri a vatkan az írtást, betegyétek ti lányok. Szederind a gyolcs ruháját szakasztja, tövistalló piros vérit fakasztja. Hova jár, mint kósza lélek, ha alusznak más cselédek? Soha mennyi csillakulma. Ti leányok, ne tegyétek. Ti leányok, ne tegyétek. Ti leányok, ne tegyétek! Tuba Ferkó a legelőtt megunta. Tova hajtott. Furujáját se futta. Dalas Eszter nem kíséri. Maga halvány. Dalasi, ri. Nagy a harmad. Esik egyre. Csak az Isten tudja, miért ri. Szomorún jár. Tébolyog a mezőben. Nem is áll jól semmi dolog kezében. Éje hosszú, napja bágyat, szíve sóhajt, csak egy vágyat. De suhogjon az a munka, te halál, vess puhágyat. Ködös őszre vált az idő azonban, törik is már a tengerit adonyban. Daloseszter csak nem jött ki, temetőbe költözött ki. Az a lombár nagy harangja, ne gyalázza érte senki. Tuba Ferkó hazakerült sokára. Daloseszt hallja szegényt, hogy jár. Ki kimén a temetőbe, rossz időbe, jó időbe. Kuvikol már az ebanya. Így nyugosznak fagyos földbe. Maga Ferkó nem nyughatik az ágyon. Behunyt szemmel jár kell a holdvilágon. Muzsikát hall nagy fenn, messze. Daloseszti hangja közte. Ne aludj, hé, vele álmodsz. Azt danolja, gyere, jöszte. Nosza, Ferkó felszalad a bogjára. Azután a falu hegyes tornyára. Kapaszkodnék, de nem éri. Feje szédül, mi nem éri. 12-t ver adonyban. Elég is volt ma regélni.
Magasan a levegőben repül egy nagy lepedő fenn. Azon ülve muzsikálnak, furuljálnak, eltűnőben.